Sziasztok! Sziasztok! 2022 újabb Wi-Fi tesztnek fog helyet adni. De Balázs, miért kell nekünk újra Wi-Fi tesztet csinálni? Ez nagyon nagy macera. Tehát az egész irodát bejárjuk, telirakjuk AP-kkal, méregetünk, különböző, bevonunk egy rakás alkalmazottat, és szaladgálnak a kis mérő laptopokkal az emberek egy hónapon át az irodában. Miért? Eltelt több mint egy év. Bizony. Majdnem másfél év telt el azóta, hogy az elmúlt sorozatot bemutattuk nektek. Technológiában sokat nem léptünk előre, bár ez sem teljesen igaz, hiszen az AX szabvány kiterjesztésű extensionjét, vagy új feature-ét megkaptuk, ugye, ami azt jelenti, hogy 6 GHz spektrum is most már rendelkezésünkre áll. De érdekes, hogy miért nem vitték tovább legalább már akkor. Ez miért nem Wi-Fi 6 Wave 2, mint a Wi-Fi 5 Wave 2? Szerintem az is nagyon béna volt, és igazából tudjuk most ma már, hogy miért volt Wave 1 és Wave 2. Ugye bizonyos technológiák nem készültek el időre, túlságosan sokáig. MoMIMO például. Vagy a beamformingot sem reszelték ki a gyártók a saját megoldásaikban. Szerintem az is egy ilyen visszatartott dolog volt. Itt szerintem maga az engedélyeztetési eljárás húzta ilyen sokáig azt, hogy ugye frekvencia konformitásra törekszünk, egy ISM sávot nem jelölhetünk ki csak úgy bárhol. Hát főleg az egész világon elég bajos, még most is viták zajlanak, még most is egyébként problémás, még Magyarországon is. Tehát beltéren például használható, bizonyos kimenő teljesítmény limitációk mellett Magyarországon ma, szerencsére ez ma már kijelenthető, de kültéren még nem. Szóval, és ez különböző országban megint máshogy van. Ausztriában például nem megy még beltéren se, azt hiszem Szlovéniában se, tehát még az unió se egységes. Gyanítom, hogy nem a technológiával volt baj az első hullám kiadásakor sem, tehát amikor az eredeti AX szabvány piacot látott, hanem meg kellett ágyazni ennek az új szabályozásnak, fogadjuk el. Azt hiszem, múltkor egész jól az Okos Labor podcastjában kiszívtátok a vérét ennek, hogy milyen béna, meg hogy miért hívjuk most ilyen 5., 6. generáció, meg 6 és feledik, meg majd 7. Talán könnyebben megegyezzük őket így. Most már szerintem jó ez a nevezés. Egyre jobban a szánkra áll az újfajta elnevezés. Szóval igen, 6S eszközök is a kezünk között voltak, amikor a teszthez felkészültünk, illetve a teszthez megjelöltük a delikvenseket. Bár hozzá kell tegyem, nem teszteltük őket 6 GHz-en, mert... És nem is fogjuk. Csak jövőre, vagy nem tudom, majd a 2023-as szériában, de akkor már lehet, hogy lesznek Wi-Fi 7-esek is közte. Remélhetőleg. Mert hogy kliens oldalon nem nagyon vagyunk meg. Tehát ez a teszt ugye arra fókuszál, hogy legyen laptop is, legyen high-end laptop, meg legyen középkategóriás laptop, legyen high-end telefon, meg középkategóriás telefon, és akkor így mindenféle, és ezzel is tulajdonképpen a valós Wi-Fi-s környezetet próbálnánk ugye lemodellezni, de nem nagyon van még Wi-Fi 6S kliens, 1-2 van, de ha nem tudjuk a teljes tesztet megcsinálni 6 GHz-en, akkor meg az egész kicsit ilyen féllábú lesz, mint húgkapitány, és az nem az igazi. Aki követi a csatornánkat, emlékezhet arra, hogy beszéltünk itt már a 6R-ről, a műszerezettségünk, illetve hát a cég is egyre inkább kezd a tapasztaltak közé kapcsolódni azzal, hogy szinte mindenünk megvan már ahhoz, hogy 6E-t teszteljünk, építsünk, tapasztalatokat gyűjtsünk, de tényleg a klienseszközök hiányoznak, sőt, hát olyan rumorok látnak napvilágot, hogy a vezető gyártók is egy kicsit visszatartják a 6E-s eszközöknek az integrációját, mert inkább arra várnak, hogy ugye a 7-es az jóformán ott áll a szabvány, hogy a draftból hamarosan talán elfogadott. Hát elvileg októberben azt mondták kint a Wi-Fi-nál konferencián, hogy októberben. Vége. Igen, tehát körülbelül ma, már amikor az adás megjelenik, elvileg a bejelentés, jó, mondjuk a Matter szabvány is össze-vissza csúszott, gondolom ez is fog valamennyit. Csak ne úgy járja, mint az ISDN. De a lényeg, hogy... 15 évet tartott. A lényeg, hogy elvileg októberben lesz kész, és akkor fog elindulni a CERT. Tehát akkor majd elkezdik certifikálni az első Wi-Fi 7-es termékeket. És azt ígérte a Qualcomm-os előadó, a Wi-Fi-nál konferenciára visszautalva, hogy a CES-en mi fogunk látni kereskedelmi forgalomba szánt Wi-Fi 7 alapú Wi-Fi routert. És elvileg az év második felében, jövőre pedig már lesz Enterprise CAP, mert hogy kétféle chipet tolnak most éppen a Qualcommnál, az egyik az a normál vonal, meg van a Pro-nak nevezett vonal, itt is már Pro-nak, mint az Apple-nél, meg nem tudom hol még, vagy biztos lesz Ultra is. De a lényeg, hogy ha minden igaz, ez a multi-AP-s nagy teljesítményű dolog, ami 33 gigabitet ígér elméleti sávszélességben, agymenés. Elképesztő számok, igen.
Na az majd elvileg már jövő év végére lesz, de nem menjünk el ennyire Wi-Fi 7 irányba, meg Wi-Fi 6 irányba. A lényeg, hogy azért nem gondoljuk, hogy itt az idő erre a tesztre, mert nem vagyunk úgy. Az egy másik dolog, hogy tervezünk egy olyan tesztet csinálni, hogy azok az AP-k, amik ebben is szerepelnek ebben a tesztben, és Wi-Fi, és hát 5 GHz-en is tudnak működni, meg 6 GHz-en is tudnak működni, arra esetleg jövő évben csinálnánk egy ilyen külön összehasonlító tesztet, hogy hogyan működik, majd ha lesz több kliensünk, hogy hogyan működik ugyanaz az AP 5 és 6 gigán, hogy legyen valami ilyesmi összehasonlítás végre az interneten, mert azért itt szerintem tartogat ez a dolog meglepetéseket. Kicsit úgy vagyunk ezzel, mint a 4G kontra 5G a mobil hálózatoknál, hogy oké, hogy van 5G, de alig volt rá, ugye nemrég még fogadóképes klienseszköz, szóval nyugodjunk meg, nekünk most egyelőre bőven elég a Wi-Fi 6. Igen. Boldogok vagyunk, hogy egyáltalán végre a protokoll ekkorát változott, ugye nem ez a béna, kockadobálós játékot játsszuk a adásengedélyezésnél, nem annyira bonyolultan történik a frémeknek az összeszerelése. Bonyolult persze, mert hát ugye mégiscsak visszafelé menőlegesen kompatibilisnek kell maradnunk, akár még a bés szabványú régi matuzsálemekkel is. De Már most már itt-ott kikapcsolható. szerencsére. Igen. Ugye pont ez a jó amúgy a Wi-Fi 6E-vel, hogy a Wi-Fi 6E nem kell számolni a visszafelé kompatibilitással, ugyanis a 6 GHz-en nem fognak megjelenni a régi 1000 éves chipsettel szerelt vackok, szóval ott majd azért valószínű a 6E és a 7 kapcsán azért jönnek majd érdekes dolgok, de szerintem ráncsuk most a kéziféket, és koncentráljunk arra, hogy mink van most. Bizony, mit fogunk tesztelni? Eleve, mit teszteltünk a tavalyi szériában? 3 gyártónk volt a Ubiquiti, volt a Cambium Networks, és volt a TP-Link. És a TP-Link egyébként csúnyán megszorongatott több komoly versenyzőt a pályán. A Wi-Fi 6-ból az U6 Lite, U6 LR, ez volt a 2 Ubiquiti versenyző. Az U6 Lite, ugye az, és a másik is egyébként 2.4-en csak N-net tudott, és csak 5 gigán hozták az AX-et. Utána jött a Cambiumnak az XV2, XV3. Így van, az XV3 /8 egyébként. Én személyesen onnan számítottam nagyobb meglepetésre amúgy ezektől az eszközöktől. Az brutális, az is nyerte meg tulajdonképpen összehasonlítást, mert hát az egy szörny tényleg, tehát ez rengeteg rádió, blabla. Valahogy igazolta a megérzéseket, hogy azért ismerjük a Cambiumnak a küldetését, meg a precizitásukat, vagy nem is tudom, azt a technológiai fókuszú hozzáállást, amivel ők így működnek, hogy azért úgy ezt is vártuk tőlük, nem? Igen, tehát nagyon erősen reménykedtem a teszt elején, hogy ők nyerni fognak azért. És ezt szerencsére el is vitték a pálmát. Az egy másik kérdés, hogy a középkategóriás AP-juknak, vagy nekik nincs alsó kategóriás, tehát a középkategóriás AP-jukat azért akár egyes TP-linkek is meg tudták szorongatni bizonyos tekintetben, de hát ugye rádiók, chainek, meg egyebek tekintetében, hogyha alul marad, akkor ebben a tesztben is alul fog maradni. Meg hát a TP-Link húzott ott egy olyat, hogy a belépő szintű AP-t is ugyanabban a házba ezáltal ugyanazokkal az antennákkal szerelte, mint a high-end 660-ast, és azért azt elég erősen látszott a lefedési térképeken, hogy jelszinteken, hogy sok falon keresztül is azért az ott rengeteget nyert ezen. Amíg a Cambiumnál ott ugye kisebb volt az AP kisebb antennával, és ebből adódóan ő itt-ott azért kicsit gyengébben teljesített, de hát mindegy, nagyon fontos azt leszögeznünk, hogy a Wi-Fi rendszereket most mi összehasonlítjuk itt ilyen lefedettségi tekintetben, meg jelterjedés, meg MoMIMO, meg átviteli sebesség egy klienssel, vagy több klienssel témakörben, de azért, hogyha valamiből akarunk egy 100 AP-s rendszert építeni, akkor ott már nagyon nem mindegy, hogy melyik gyártót választjuk ki. Tehát, hogy azért vannak azok a méretek, ahol valamiből nem is lehet építkezni, és vannak olyan szintek, amik előjönnek. És jobban fog számítani az antenna karakterisztika, a rádióknak a minősége, és így tovább. A szoftverezettsége, a feature-ök, amiket hoznak maguk a kontrollerek esetleg, a különböző Wi-Fi-n túli, vagy nem Wi-Fi-n túli, de a Wi-Fi generációkon túlmutató, de Wi-Fi szabványok, mint ugye a roaming szabványok például, meg egyebek, amik majd most jönnek be. Szóval jó, ennyit a tavalyiról, és akkor mi lesz idén? Az új eszközök? Ahhoz képest újabb eszközök. Újabb eszközök, ugyanis jött új generáció szinte mindből, amiről most beszélünk. Igen. Hiszen a Ubiquiti is erősített U6 fronton. Ugye megszoktuk, hogy most már nekik a hatos generációval működő eszközeiket az ilyen U6 valami néven nevezik el. Ugye láttuk az U6 Lite-ot, az U6 LR-t tavaly, és jönnek az új U6-ok, jön az U6 Pro és az U6 Enterprise. Igen. Névre hallgató eszköz. Nyilván azt várjuk tőlük, hogy egy kicsit
erősebb rádióval, jobb antennával, nagyobb teljesítménnyel, hát a szokásos elvárásainkat támaszthatjuk vele szemben. Hát az az jó hír, hogy a U6 Pro az ugye már 2.4-en is végre, nem úgy, mint a Lite, meg az LR, végre rendes AX-es AP-t kapott. Oké. Amúgy 2x2 VS 4x4, 2 gigán meg 6 gigán, oké. Ami még érdekes, hogy egy darab sima gigabites port van a Pro-n, és ehhez képest, ami még jön, az pedig a jelenlegi nagy kutya, a Ubiquiti mérnökök szentélyéből. Az Enterprise. Az Enterprise. Ami az Enterprise ugye a Ubiquiti szériában mindig azt jelenti, vagy legalábbis ez biztos, hogy mindegyik Enterprise-ra igaz, hogy a 802.3 BZ szabvány alapú Ethernet portot kap. Tehát 2 feles vagy 5 gigás portja is van, és ez igaz is, 2 feles portot kapott az Enterprise, és azon kívül pedig van benne egy 2.4-es, egy 5 gigás és egy 6 gigás rádió, 2x2-es 2.4-en, 4x4-es 5 és 6 gigán, ezáltal nagyon-nagyon szép elméleti sávszélességet mutat, mert ez 10 gigabit fölött itt, hogyha mindent összeadunk. És akkor ide kapcsolódik, ugye miért csopánkodtunk azon, hogy a Pro-ban csak egy Ethernet port van, és hogy hát hova lesz majd az a bődületes sávszélesség, amire képes lenne a technológia. Valahogyan ugye rá kell ültetnünk majd a vezetékes hálózatunkra, tehát egyre inkább azt kell figyelgetnünk majd az access pointjainknál, hogy van-e vezetékes oldalon akkor a kapcsolódási lehetőség, akkor a sávszélesség. Tehát nem lesz majd ritka, és majd figyeljétek meg esetleg más gyártók alaplapjait, hogy megjelennek az SFP plusz portok is esetleg bizonyos access point típusoknál, vagy jönnek a 2,5 gigás rezes portok, vagy nem ritka az, hogy majd a gyártó esetleg fog olyan lehetőségről gondoskodni, hogy ezek a portok port channelbe foglalhatók legyenek. Port channel, értsd LACP-be, link aggregation-be. És a link aggregation már csak azért is kényelmes nekünk, mert ugye tudunk multi-chassis link aggregation csinálni, tehát akár redundánsá tehető a switchnek a LAN oldali csatlakozása, ezzel akár egy switchnek a leállását is túlélheti egy ilyen AP. Pláne, ha még esetleg mindkét irányból megtáplálható lesz, végre megépíthetjük a redundáns wifi hálózatot. Wow! Ez tényleg nagyon nagy ötlet. És én gyanítom, hogy az Enterprise is majd egy idő után el fog menni ebbe az irányba, úgyhogy érdemes azért szemmel követni szerintem a portokat és illetve más gyártóknak az eszközeit, mert gyanítom, hogy ezek a tulajdonságok, láttunk már ilyet, tehát mi is most épp egy konferenciára jövünk frissen feltöltődve információval, és ott láttunk most egy ilyen rendszert, ami képes lehet erre. Meglepő. Igen, már gondoljunk bele, hogyha bejött itt is a 6 GHz. Tehát emlékezzetek vissza, vagy nézzétek vissza az adásokat. A Ubiquitinek ugye a két AP-ja szintén csak 1 gigás portot adott, az LR is, meg a Lite is, de nem is tudtunk semmilyen tekintetbe kihúzni belőle. Azt hiszem valami 890 vagy 900 valahány megabit volt a max, amit ki tudtunk rántani, 910 vagy valami ilyesmit tudott a legjobb esetben is egy klienssel, nagyon jó jelszinttel, blabla. Tehát, hogy ott voltak azok a csodarádiók nagyon nagy elméleti sávszélességgel, de nem tudták lekezelni. Viszont látszott, hogy közel vannak a végéhez a gigabites portnak, szóval az új generáció azért fontos szerintünk letesztelni, akár csak 5 gigán is, ugyanazok között a körülmények között egyébként, mint az előző teszt során, mert azt gondoljuk, hogy itt már azért el fogjuk érni a gigabit fölötti sávokat, több AP-nál, nem csak annál az egynél, azt hiszem csak a XV3 tudott gigabit fölötti sávot. És annak van is, ugye azt hiszem 5 gigabites portja, tehát hogy azért. Tehát jó, Ubiquiti. Nézzük tovább a kínálatot. Természetesen a Cambium, mint a tavalyi verseny győztesét is üdvözölni fogjuk köreinkben, mégpedig kihozta 2 új AP-t. Változik egy kicsit az elnevezés, az eddigi megszokott XV helyett jön az XE jelölés. Mi azt látjuk bele ebbe, hogy XE azért, mert ugye az ES szabványt is támogatja. Pontosabban az extended sávokat támogatja. Extended sávot, lesz 6 GHz-es rádió is ezekben az eszközökben. Ez igaz mindkettőre, amit teszteltünk. Ugye van egyszer az XE3/4, illetve az XE5/8 nevezetű rádió, ami a tesztben szerepel is. És csak egy érdekesség terén, a kisebbik, tehát az XE3/4, az azért 3, mert 3 rádió kapott helyet benne. Tehát van benne egy 5-6 GHz-es 4x4-es, szoftveresen konfigurálható rádió, és van benne egy 2x2-es 2.4-es, és a harmadik az pedig egy BLE. Ez is érdekes. Egyébként nagyon fontos, ez a szoftveresen konfigurálható rádió, az azt mondja a Cambium, és van benne valami, hogy azért jó dolog, mert meg tudjuk azt csinálni, hogy az egyik rádiónkat, de ez egyébként az XE5-nél
lesz majd érdekes. Tehát az egyik rádió, tehát futtathatjuk a rádióinkat 5 GHz-en addig, amíg a klienseinknek a száma jellemzően inkább 5 GHz-es, és nincs bennük 6 gigás támogatottság. És van is a Cambiumnak a kezelőfelületén, a Scene Maestro controllerbe egy olyan felület, hogy egyébként visszajelzi, hogy egyébként hány kliens tudna 6 GHz-en működni, és hogyha ez a mutató majd megemelkedik, akkor csak egy szoftveres módosítással át tudjuk állítani a egyik rádiónkat 6 GHz-re, és onnantól fogva megint jól fogjuk kihasználni a rádióink teljesítményét, mert nem az lesz, hogy két rádiónk megy, egyik 5 meg 6 gigán, de csak 5 gigás klienseink vannak, hanem amikor már elérte a 6 gigás klienseknek a penetrációja magasabb szintet, akkor szépen bekapcsoljuk a 6 gigást, és akkor megint jól lesz balanszolva lényegében a kliensek kiszolgálása. Sokat gondolkoztunk ezen, hogy ez a Software Defined Radio, ez jó nekünk valójában. Bár azt hiszem, hogy a gyártónak a neve elég jó garancia erre, hogy Cambium még eddig nem csinált olyan rádiót, ami ne tudta volna azokat a specifikációkat, amiket megjelenítenek róla, illetve hát amik valamilyen módon ne emelnék ki a többi gyártó masszájából. Mert azért valljuk be, hogy az ilyen software-defined dolgokból mindig az jut eszünkbe, hogy az biztos, hogy rosszabb, mint egy igazi hardveres. Tehát biztos, hogy kicsit kevesebbet kapunk tőle, mint ha lenne egy igazi 5 GHz-es és egy igazi 6 GHz-es rádió egymás mellett. De azt hiszem, hogy bízhatunk a Cambiumban. Hát igazándiból a felmenők, a Szent Háromság, ahogy szoktam nevezni őket, Ruckus, Cisco és Aruba, ők is ezen a vonalon mozognak, és bebizonyították, hogy ennek a technológiának van alapja. Ugye a Cambium, mint ahogy saját magát ugye ilyen midrange-be kategorizálja, tehát a nagyok alá, de mindenképp az összes többi fölé. Szerintem teljesen jogos, hogy belenyúlt ebbe a technikába. De vissza a Cambiumnak a nagy rádiójához, az meg ugye 5 rádiós, és ő 2 darab 5-6 GHz-es rádiót kapott 2 darab 5 vagy 6 GHz-re konfigurálható rádiót, kapott 2 darab 5 GHz-re konfigurálható rádiót, vagy ezeket össze lehet konfigurálni egyébként, mint az XV3 esetében egy darab 8x8-asra, mert egyébként 2 4x4-szer, és itt jön be egyébként még ez a software defined, hogy a chaineket ugye különböző frekikre tudjuk rakni, tehát 4x4-esből mondjuk 2-t üzemeltetünk, de nem használjuk a 160 MHz-et, csak 80-80-at mondjuk a sáv alján meg tetején, tehát itt lehet egy csomót játszani. Ez kicsit már ilyen pre-hétnek tűnik, tehát ugye a 7-es is megenged már majd hasonlókat, és érdekes, tehát pontosan ezt vártam amúgy a Cambiumtól, a Fortune Tree amúgy csinálja ugyanezt a megoldást, hogy ők is fejlesztenek a Wi-Fi szabvány mellé mindig valami olyan kis trükköt, ami azért a szabványon még belül van, de ad egy olyan hozzáadott értéket a Wi-Fi hálózathoz, amivel az antennák viselkedését, a klienseket különböző nyalábokkal való követést, a horizontális és vertikális polarizációk közötti kiegyenlítést ügyesen tudják addig csavargatni szoftveresen, míg azért csak nagyobb teljesítmény jön ki belőle, mintha ezt csak statikusan üzemeltetnénk. És egyébként ezek megint azok a dolgok, amik tök jól bemutatják azt, hogy miben több a Cambium a többinél. Mert többinél egyszerűen ugyanúgy még a számháború zajlik, csak hogy 5 gigás rádió, 6 gigás rádió, 2 4-es rádió, ennyiszer, ennyi és ennyi darab. Na itt viszont ezekből azt csinálunk, amit akarunk, mi állíthatjuk be. De befejezendő a specifikáció ömlést, egy darab 4x4-es, 2 4-es, AX-es természetesen rádió is helyet kapott, és ez lesz az 5. tulajdonképpen a barátunknál. Jó, Cambiumról ennyit. Lesz még nekünk egy mikrotikünk. Egy mikrotikünk, aki egy kakuktojás. Elég nagy kakuk, egyrészt már viszonylag rég jelent meg. De csak beette ide a tojások közé magát. És ráadásul 5. generációs wifi-ről van szó. Igen, elég le van maradva, ez is jól példáz egyébként a mikrotik esetét, hogy elég le van maradva ő a wifi-s történetbe. Persze most már jönnek nekik is a wifi 6-os megoldásaik, és nem fel részünkről se, hogy igazából egy Wi-Fi 5-ös AP-t teszünk be, de mégis fair, mert ceiling mount AP-kat tesztelünk, és azonos körülmények között csak így tudunk. Ezt hadd oldjam fel azzal, hogy mikor megjelent az eszköz maga, ugye az már valamivel utána volt az előző Wi-Fi teszt labornak, miután lefutott az a sorozat, és megjöttek az első információk a prospektusokban, stb. Nagyon nehezen lett belőle eszköz a polcon, amit végre meg tudtunk fogdosni.
és úgy éreztük, hogy azért ezt a végső tisztességet meg kell adnunk Igen. a Meg egyébként cégszernek. árban, tehát ez a legolcsóbb API az egész szériában, tehát tök jól lehet majd ilyen árérték összehasonlítást is tenni esetleg. Viszont, hogy azért kicsit állítsuk vissza a Mikrotiknek a büszkeségét és a becsületét, hogy jön belőle AX-es példány is, és ha minden igaz, hamarosan kapunk is. Tehát valójában azt szeretnénk majd, ha a kezünkbe lesz ez a AX-es rádióval szerelt Mikrotik API, akkor megadjuk a bizalmat Egy neki. elemdöfés, nagyon nem. Megadjuk a bizalmat neki, és bevonjuk majd a tesztünkbe, de itt engedjetek meg némi feltételes módot, hiszen ugye még egyelőre eszköz sincs, a TechSpace-eket már láttátok az oldalon, videót már forgatott róla a Mikrotik, de még nem láttuk az eszközt. Sőt, De nagyon kíváncsi vagyok, hogy mit fog tudni teljesítménybe. azt gyanítjuk, hogy még igazán jól működő driver sincs hozzá, tehát még az sem kizárt, hogy megkapjuk az eszközt, feltelepítjük rá az aktuális router OS-t, és lehet, hogy még az interfész sem fog megjelenni. Nem tudjuk, úgyhogy kár találgatásokba bocsátkozni. De egyébként ez jó példa arra, hogy milyen az, amikor ugye a Mikrotiket, mint gyártót, a Wi-Fi szabványok nagyon-nagyon gyors egymás után Piac tolja maga előtt a gyártót. Igen, eltolta. Tehát, hogy azt látjuk, hogy ugye későn, eleve a Wi-Fi-ben sose volt, vagy legalábbis ebben az Enterprise Wi-Fi kategóriában is sose volt, nem tudom, piacvezető, vagy legalább nagy, nem tudom, tehát, hogy mindig olyan kis megyünk a piac után, és úgy van nekünk is ilyen mutatóba, de igazándiból nem úgy, mint az összes többi gyártó, aki azt mondta, hogy mi vagyunk a legjobb, mi vagyunk az erős, mi vagyunk az Enterprise, mi vagyunk a nem tudom, a legjobb áru és nagy hálózatokat építő. De ezt a gyártót is elérte a sors. A Wi-Fi szabványok ugye egyre gyorsabban követik egymást, egyébként ezek egyre több problémát is okoznak, hogy a Wi-Fi 6 sokkal kevesebb ideig volt csúcs kategória, mint mondjuk a Wi-Fi 5, és már itt van a Wi-Fi 7, már mindjárt hamarosan jön a következő verzió. Lassan ránk rúgja az ajtót, igen. Szerintem a Mikrotiket egyedül még azt tartja életben, hogy maga a... Mármint ezen a fronton, mert egyébként a router OS az szent és érthetetlen. Még ezt sem mondjuk, azért a router OS is egy nagy szívátültetésen esett most át, de erről van külön sorozat, ennek ott kiszívjuk a vérét, hanem ami életben tartja a Mikrotiket még mindig a wireless-es piacon, az a Caps Manager. Mert a Caps Manager van annyira jó, hogy azt egy Mikrotikhez szokott, Mikrotik infrastruktúrán szocializálódott rendszergazda vagy operátor egész jól tudja üzemeltetni, megszokta kínját, baját, stb. Nem szívesen épít mellé egy ilyen másik lábat, hogy jó, akkor most a Wi-Fi-t azt majd irányítom egy másik rendszerből, és akkor a kettőt próbálom egymással össze barkácsolni. Vannak ott kellemes, kényelmes megoldások, tanelezni lehet a forgalmat egy beépített rendszerrel, tehát nem kell feltétlenül VLAN-képes switchek fölött üzemeltetni, szóval a maga kis ökoszisztémában megvan a helye, de ezekkel az ócska rádiókkal, amikkel most a piacon vannak, Szinten alulina. Ki kellene, hogy halljon, úgyhogy nagyon reménykedünk benne, hogy majd az AX az ad egy újabb boostot a mikrotikes piacnak. Egyetértünk. És akkor ezen kívül természetesen még egy gyártónak helyet kell adni. Mégpedig a TP-Linknek, ugye a TP-Linkre nagyon rácsodálkoztunk az előző sorozatban is, hiszen igencsak a sarkára lépett néhány általunk felmagasztalt gyártónak, úgyhogy kíváncsian várjuk az eredményeket. A rumort azt légy szíves, mondd el, hogy mi a helyzet ezzel az eszköz szériával, ugyanis az a helyzet, hogy ez hivatalosan még nem is kapható. Hát pontosabban ez egy féligazság, mert a két AP-nk lesz, az EAP 653, a másik meg az EAP 690E HD, meg még 4 betűt tegyünk hozzá. A lényeg, hogy a 653 az már van, igazániból a 653 az előző 660-as, hát nem tudom, hogy alá vagy mellé, mert nem 660, de mert hogy csak 653, de mégis, itt már arról beszélünk, hogy 160 MHz-es csatornát tud az AP, amit ugye nem tudott az előző széria, tehát ez egy AX3000-es megoldás, de ugyanabban a házban, ugyanazokkal jó nagy dög antennákkal, tehát várhatóan itt is lefedésben majd ügyes lesz ez az AP, és ez 5 gigán, meg 2 gigán is 4x4-es. Tehát igazániból a csúcs kategóriához képest, ami ugye a 660-as volt, ahhoz képest ez többet tud, a száma ellenére, mert az kevesebbet sugall, mert ugyanúgy 4x4-es mindkét rádióján, de mégis itt a 160 MHz 5 gigán az valószínűleg tud majd adni egy erős boostot a sávszélességben, legalábbis a maximális sávszélességben, már amelyik kliensen ezt ki lehet mérni. Meglátjuk. Összességében az a megérzésem, hogy a TP-Linknek a rádió minősége mindig is jó volt, tehát
nagyon jó vételi érzékenység indexeket, mutatókat hozott a korábbi eszközcsalád is, illetve hát a korábbi eszközcsaládok, szinte majdnem általánosítani lehetne. Mindig volt egy olyan érdekes szituáció, vagy ilyen paradoxon a TP-Linkkel kapcsolatosan, hogy voltak, ahol mondjuk az ilyen középszerű eszközök vacakul működtek, vagy csak rosszabb minőségű kapcsolatot lehetett vele csinálni, bedobott oda az ember egy TP-Linket, és úgy hirtelen hús minden megoldódott, holott valójában az RF környezet az nem változott. Ez valószínűleg köszönhető annak, hogy jó minőségű végfokokat használnak, és jó rádióik. Meg mondjuk el azért, hogy a TP-Link a szintet lépett. Tehát a TP-Link a network business Skodája, aki amikor megismertük, akkor igazániból az volt a belépőszint, a lesajnált, az olcsó, a minél olcsóbb típust akarok venni, tessék TP-Link. De akkor is a versenyzők közé oda tettél egy TP-Linket, és meglepett azt. Hát azok között, a szintek között, ahol az ott szerepelt. Csak közben a TP-Link, úgy, mint a Skoda is, egy ilyen prémium is megoldás lett időközben. Persze nem szoftveres tekintetben, meg nagyon sok mindenben nem, ami a high-end gyártó sajátja, de... Még ezt is lehet, hogy meg tudnánk cáfolni, tehát az a saját cloud megoldásai, vagy például a szolgáltatóknak szánt központilag menedzselhető router családok, szóval... Alakul az folyamatosan. És ezért is van az, hogy most már a TP-Link behozott egy albrandet, az a Mercu nevű márka, ami tulajdonképpen képviseli a régi TP-Linket a régi network piacon. Tehát, hogy látható, hogy ők azért egyre följebb akarják magukat pozícionálni, és meg is teszik. De reméljük, hogy ez csak budget lesz, és nem pedig minőségi visszalépés. Igen. Na de mi ez a 690 HD? 11 gigabites sávszélességet mond, ugyanúgy, mint ugye sok más. És nézzük, hogy mi hozzá a connectivity. Hát van neki egy 4x4-es 5 GHz 1, egy 4x4-es 5 GHz 2, és van neki egy 4x4-es 2.4-e, és van neki egy 4x4-es 6 GHz-e. Tehát ebben is 4 rádió kapott helyet. Egy 6 gigás, 2 5 gigás és egy 2.4-es. És itt ezt nem írja, tehát itt ez valószínűleg nem software-defined ügy, mert itt ezt nem tud átpakolgatni. 10G wired connection. És engem ez érdekelt valójában, hogy talán ez az első 10G-s rádió, amit most látunk ebben. Mármint 10G-s LAN port. Igen. Igen. Bizony. Azért az meredek. A TP-Link az első, aki a 10G-s portot elhozta. Az vicces. Nem játszik itt ilyen BZ és 5 gigás, meg 2. Mert egyébként a szörnyen is a legnagyobb, majd látjátok a következő videóban, a Cambiumnak az a XE5, ez egy ekkora szörny. Gondolj bele, hogy 5 rádiót kellett belegyömöszölni. Igen. És azon is csak 5 gigás port van. De belekerült a 10 gigás LAN port. Na hát ez nem semmi. Na hát viszont ez még nem elérhető a piacon. Cserében nem fogjuk 80 méterről megtáplálni poéval. De egyébként, hogyha a BT szabványt betartod, és a megfelelő kábelezés, kathatal, meg nem tudom mi, akkor megtáplálhatod azt 80 méteren, csak kell alá a minimum 60 wattos, bár a BT szabványnak van 100 wattos kiterjesztése is, de mindegy, hagyjuk, ez más téma. A lényeg, hogy ez csak november végén jön, ha minden igaz, reméljük tényleg megjön, és akkor be tudjuk dobni a tesztbe, és akkor majd szépen össze is lehet hasonlítani a többi nagy kutyával. Végére értünk. Szerintem ennyi cucc lesz benne. Szóval hamarosan visszatérünk a teszteredményekkel, remélhetőleg a hiányzó kakuktojásokat is meg tudjuk mutatni. Nézzetek minket, és iratkozzatok fel, minél többen. Csá! Sziasztok!